videózok. Ja. Szia! Én vagyok a felszedés. El kell hagyni a múlt. Ja. Mit? Az virágcserép nem bomba, bazd meg. Mi? Várjál. Virágcserepet hatástalanítják. Ja. Öcsém, arra kíváncsi leszek. Virágcserepet, hogy hatástalanítják. Nem tudom. Kapott erősen be. Kristóf! Gyere! Gyere Kristóf, hogy bombázunk egyet. Hallod, gyere! Hallod, de milyen intenzitásod? Maradj már! Öcsém. Na balagjára. Öcsém. Adjunk már vissza. Többet nem szólok mai napon. Ott vannak a legtöbben, milyen intenzitások gyűjtenek le minket majd. Figyeld, azok meg mennek fel. Ott a. Ja. Lazán ugrálgatnak, miközben mindenki le vannak. Valaki kirakod. Ilyen bomba. Az amúgy virágcserép szerintem. Nem bomba. Ott a nádnál találták, onnan hozták el idáig lazán. Nem érintünk. Mit mondott, szerintem is virágcserép. Nem, szerintem nem. Mit mondott, mindjárt jönnek a tűzszerészek, találnak egy tankot. Ja, amire rádizatott a... Nem, de mit mondott a srác? Legközelebb mi lesz? Legközelebb Ja. Na várjál, mert a buzi rendőr gyerek jön. Sima a lozán. Na bazd meg, mindenkinek költöznie kell. Jézusom! Repettek azok kinének, hogyha felrobban. Tudom, amúgy hallod, hogy... Méteres földetbe legalább. Persze. Hát itt 6 méteres Ja. költek van. Az benne idő, hogy csak a molóra süték le őket, azért. A molóról 3 centire még ott van. Jó. Nem, a zöldet is elküldik. Hát. Anya, akkor ugrok! Miért nem a vízbe robbantsák fel? Tényleg bombát találtak a vízbe? Aha. De szerintem az virágcserép, nem bomba. Dehogy is, az biztos, hogy még rá, de szerintem már rég nem mixik. Akkor az a... Mondom virágcserép. Az egy gránát, van meg, hát. Nem, felhozhatok meg. Ó, hát azért jöttek ki a parti őrségtől, majd hívják a tűzterészeket. Hát igen. Hát nem is azért ne karnevál lesz arra, hát... Azt a megvált. Azt a milyen év. Miért, mit mondod? Azt mondja, hát azért jönnek el árok. Nem mondom, mert karnevál van arra. Jézus. Karnevál van. Még mennyi ember van valószínűleg arra is, De amúgy erre azt is, figyelem, erre is. hogy csak onnan küldték el. Gösszö. Simán vannak mindenhol. Ja.
A hatástányok úgyis bedobja, visszük a vízbaszot, nyomják fel, hogy használod, itt senki nincs a ilyet, igazából szerintem. Szerintem is a vízbe fogják, hogy elviszik valamilyen közeli helyre, ahol... Ott helyszínen fölnyomják. Ja. Remélem nem fog felrobbanni. Matyi, maradj már, nyugi van. Bár nem biztos, hogy jól Öcsém, te hallod, most akkor a cirkuszt csinálnak ebből, bazd meg. Akkor a cirkuszt csinálnak ebből a bombából. Ez az, hogy nem. Hát néztem, hogy amikor egyszer azt hitték, hogy ilyen lepkegránátot mi a faszomat találtuk, és kiderült, hogy valami papírnázikos miatt arra csak egy vizét csináltak. Láttunk amúgy az udvar bástyuk, amikor azt azt volt benne. Miért a pityvék? Tudod melyik? Na hát azok is találtak egy olyat, bazd meg, aztán kérdezték tőle, mit csináltak, azt mondja, kiástuk, és utána mit csináltatok? Hát visszaástuk. Visszakaptam, bazd meg, azt hittem ott előtt. Visszaálltak a bombát. Milyen, még rendben is felrat a Facebookra már. Bazd meg, azt pont nem videóztam. Most fényképezett fel a készbe Facebookra. Ja. Mindegy. Azt hittem, hogy az egész farzot kiürítik, de hogy jönnek szép. Ez ilyen 20 méteres körzet. De amúgy ha szerintem is be fogják vinni a vízbe, azt ott izélják. Hát, hogy elviszik. Ott kéne! Ott! Azok azt tudják, hogy mi van. Amúgy tényleg nem. Amúgy Mindenki azt nézi. ott senki sem tudja, mi van. Azt hitték, hogy megunták az ugrálást. Azért van itt a rendőrség, nem? Elmondták az ugrálást. Jó, hát onnan nem látnak, de nem biztos. De ide jött 2 rendőr, azt mondom, Ja. Ja, hát Bazd meg, felrakom YouTube-ra. amúgy ja, Facebookra is. nem YouTube-ra. amúgy ez jó hosszú Mind a videó lesz, kettőre. úgy értem. Ja. Már- Össze kell ám vágni. 7 perc 22. De majd össze kell ám vágdosni. Na te fejedet nem vagdossuk össze. Kivágjuk belőle. Ja. Oda rakunk egy ilyen trófejet. Jobb lenne, belemennek a vízbe. Ugráljunk már, nézd meg, még ott vannak el. Még ott keniznek, hogy miért Ugorj bele, nem baj! Ugorj! Ez itt is tele van bombával. Ja. Amúgy állítólag még több száz lehet. Ja. A Balatonban. Balatonban, meg még a 10 Dunában. darab bombázógép van. Ja. Balaton. Ilyen folyóbomba vagy milyen? Micsoda jó bomba. Az milyen? Folyó vagy... Olyan, mint el. Szóval ez nem kézigránát, ami a medalofonodban van, hanem ilyen nagy, ilyen cső, amit repülőkből szoktak ledobálni. Gyökérdumál. A kurva anyáza. A fenében nyújtam. Gyökér. Engedd már. Engedd már. Ne kelljen már még Megbaszom a fejedet, hülye gyerek. Amíg ha csavarod a kezemet. Milyen jó, hogy telefon van a kezembe, bazd meg. ugrasz fel a vízbe. Ahogy ugrok. Vízből csináljuk már. Lemelt, aztán látszom a terep. Gyere be, te. Nehogy. Sokkal jönnek azok az éjszakai emberek. Így Amúgy tényleg arról. Honderbe. De Hozzák a gázpalackot, az oxigénpalackot. Minek? Figyeld a hangfalas gyereket, bazd meg. Jól van. Hozd meg mekkora madár volt. Vigyük már a csónakot. Elvinnénk Most fölrakjuk YouTube-ra, hogy elvittük a rendőrségi hajót. Próbáltuk a... Ja, amúgy tök jó lehet. Én is szerettem, hogy ilyen. Az meg ott vígan úsztál. Amúgy tényleg itt mindenki áll. Most el is mentünk. Most mehetünk itt. Nem olyan nagy kusz, nem hiszem, hogy ez még éles lenne. Mit beszél a nő, ezek nem rendőrök. Micsoda? Ja, ez nem rendőrök, ez a partizóség. Ja. Ez nem rendőr, ez parti őrség. Bazd meg. Most ez nem ugyanaz? Ha mind a kettő a rendőrség van. Ja. Anyád! Ha megveszem. Megveszed? Ha ilyet veszek én is, te. Ők csinálták. Figyelj, itt vagy. Ja. Lehet lerobbant a katasztrófa, még nem azt Kocsia. Kocsi? Szerintem is. katasztrófa például a kocsi. Szerintem is. Meg az izé hajóval jönnek ide. Amúgy Na lehet kocsival. miért? Hát, Ilyen kétértű kocsival. Megközelíteni akárhol.
Amire onnan például elérsz idáig. Fehérvárról ide jönnek hajók. Nem csak Fehérváron van katasztrófa védelem. De a Mesztás nem, de hát az nem messze. A Pest még közelebb van. Miért? 40 kilométer innen Pest. Innen? A Gárdról 40. Anyád. Nem, amúgy Fehérvárról nem nagy. Nem, ez berakják a hajóba. Majd megnézem, hogy robbannak föl. Ez a Mámi helyszínelő. Tényleg. Ilyen van a GTA San Andreasban is. Ezt jársz aztán kell. Azt fogják nyomozni, hogy hol hozták be a bombát. Ja. A NATO. Hát hol kézbe. Az meg azok meg, akik kihozták, itt dobálták, meg hülyéskedtek is vele, bazd meg. Amúgy igen. Majdnem társadalmi csináltak vele. Mi? Majdnem társadalmi csináltak vele. Hülye, hallott, pózolni kellett volna vele. Az meg. De jó, hogy oda látszik azt, hogy szárnyékon van a hajó, vagy mi? Hát nem tudom. Nem megyünk előrébb. Hol? Oda. Hát kérdezni kell jogsi a kis motorra. Ja. Mennyi kérdezt. Nem is tudom, mit mond rá a barom. Balfasztja kér, köcsög rendőr. De amúgy azt nem értem, hogy hallod? Értünk ezzel Hogy- Hogy mondom, Megy gyökerek. loptam egy biciklit, most mi a teendő, hogy hova rakjam? Ja. Ezen állják meg a rendőrök. Vidd be a rendőrségre. Nem, oda kéne menni. Hallod? Tudod, mit nem értek? Várjál, oda kéne menni. Kettőség, olcsó, kettő. Hallod? Tudod, mit nem értek? Vannak az 50-es motorok. Nem megy egyik se 94 többet. Azt a bazd meg, minek kell arra jogsi, meg bukós is Hát te. szerinted miért ilyen A jogsi kell, hát. Danifélék miatt. Ők nem tudnak motorozni. De tényleg. Most képzeld mindenki rá, minden másik ember megvan. Ja, mint a Patrik, bazd meg. Akárhány motoromra ráüt, mindegyiket összetört. Erről a gyökérről van szó. Évet tudom, úgy tudom. Hát nem tudom, mert nem tudom szünetre rakni. Akkor állít meg azt, Dehogy, most már 12 perc, 40 másodperc, meg most már nem állítom Szünetre meg. kell összevagdossa, azt csinál. Movie markerem. Ja. Mély a víz, nézd már meg. Nézem, mély a víz. Aztán meg hogy kerül ide? Ekkora volt, gyere már! De azt ne vágd össze, azt ne vágd ki! Azt ne vágd ki! Azt hiszem fölvettem, mikor apu fejbe Nézd basztak meg, is. van egy izékül vagy valami. Belemegyek én is, mert már azt kiszáradt a lábam. Ja. De ez megfelelő. Gyere már, többet nem szólok. Várj, ezt nézzük már meg, hát rajta a videón.